Kíváncsi vagy, hogyan készültek el ezek a virágágyások, tarts velünk! Egy gyors méretre szabás után a férjem legyalulja az összes olyan darabot, amire szükségünk lesz. Ezután jön egy gyors ragasztás, présbe helyezés, táblák odafogása először ragasztóval, majd csavarozással. A felületet szépen megtisztítjuk egy spatulával, utána meg egy nedves rongyal áttörölgetjük. A virágláda tete is elsősorban ragasztással kerül fel, vagy jön az odafogás. Miután minden szépen megkötött, következik egy gyors átcsiszolás. Ezt követi az én kedvenc részem, a festés. Kívül egy extrém időjárás állakkal kezeltük. Itt látjátok, hogy időszűkében mindketten nekiálltunk szépen festeni, férjem kívül, én belül. Miután kiszáradt teljesen a festék, került bele a geotextil, ami nedvesen tartja a virágföldet, de távol tartja a földet az ágyástól.